Tehát bár Kolumbusz eltévedt, és nem ő fedezte fel Amerikát, szerintem hős volt. Bátor volt, hogy egy kis hajón átvitorlázott a hatalmas óceánon, és hála neki Kolumbusz napon nincs tanítás. Jó Köszönjük, volt, nagyon jó Heather. volt. Ronnie, halljuk ki a te példaképed. Hachi, a leghűségesebb barát. Mit írt oda? Hachiko Wilson nagypapám kutyája volt. Hachit titokzatos kutyának tartották, mert nem tudták, honnan származik. Lehet, hogy Hachi egy kutyamenhelyről szökött meg. Lehet, hogy kiugrott egy messziről, talán Floridából vagy New Jerseyből jött ember autójából. Csak az volt biztos, hogy Hachi elveszett. Rakodjunk, nézzük. Jó, nézd már! Egy kis kutya. Gyors vonat érkezik. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak. Nem tudjuk, hogy került oda, de egyszer régen, a városban, ahol a nagypapám lakott, Hachi feltűnt a vasútállomáson. Így kezdődött a történetük. A vonat 21 óra 10 perckor, 5 perc múlva tovább. Igen, jó siker. Nem, gyalog megyek, sétál. Én is szeretem. Szia. Servasz, kutyus. Elvesztél. Gyere. Elkóboroltál? Valaki biztosan keres. Odakin kóborolt. Tényleg? A peronon? Kinn a peronon. Akkor örüljön, hogy megtalálta. Igen. Oh. De az a helyzet, hogy az a láda is ott volt. El van törve. Nem tudom, mi történt. Én sem. Előbb-utóbb jelentkezik érte valaki, ha vigyázzon rá addig. Vigyázzon rá, amíg nem értem lehet. jönnek. Azt nem lehet, professzor úr. Nem. De itt találtam. Nem szándékosan hagyhatták itt. Persze, tudom. Miért hagynák itt? Majd jönnek érte, úgyhogy vigye el magával. És ha jelentkeznek, megmondom, Valaki hogy jönni önnél fog. van. Biztos keresik majd. Kérem, mindössze... Nem érti. Ha mégsem jönnek érte, akkor be kell zárnom ide éjszakára. Ha nem jönnek érte, bezárom, és biztonságban lesz ilyen, de akkor reggel elviszem a sintértelepre. Jó, hogy péntek van. Kitaláljuk, hová indultál.
Addig is meg leszel nálunk. Jól van? Nem lesz semmi baj. Jól. Itt jó lesz. Ülj le. Ülj le. Jól van. Jól van. Újni. Maradj ott. Maradj ott. Azt rághatod. Azt szabad. Maradj ott. Szia, édes! Szia. Szia! Na, hogy ment? Nagyon jól. Az jó. Hiányoztam? Kicsit sem. És én? Nem, egyáltalán. Van egy kis meglepetésem. Hát, nekem is van egy kis meglepetésem. Gyere, van mit bepótolni. Bepótolnunk, mert alig várom. Hallottad ezt? Csak egy ág csapódott az ablaknak. Képzeld, elég érdekes helyzetbe kerültem este az állomáson. Majd reggel elmeséled. Mit szólsz inkább ehhez? Olyan jó, hogy itt vagy. Jó így hazajönni. Gyönyörű vagy. Hiányoztál. Te is nekem. Bújj! Gyere. Semmi baj, nyugi, semmi baj. Megállapodtunk. Tudom. Elfelejtetted? De hogy felejtettem el? Csak hát ott volt a vasútállomáson, biztosan elveszett. Karl Sintértelepre akarta küldeni. Gondoltad, hazahozod. És rábeszélsz, hogy tartsuk meg, igaz? Nem akarom megtartani, dehogy. Holnap reggel kiderítem, hogy hová tartozik, oké? Megígérem, hogy így lesz. Tessék, ez mind Luke volt. Oké. Jól van. Tessék. Próbáld ki. Né. Nézd csak, mennyi jó holmi. Ez jó meleg lesz. Tessék. Hideg van. Ezt kéred? Kéred? Igen? Ez volt Luke kedvence. Tessék. Jól van. Hoztam neked vizet. Lenne mit mesélned, igaz? Ugye? Az biztos. Neked kéne a kutyaházban aludnod. Ne félj, nem haraptálom a lábujjadat. Kutyi! Hé, kutyus! Kutyi! Nézd ide! Jól van! Úgy jó kutya! Apu, olyan édes. Elneveztétek már? Igen, persze. Átutazó vendégnek.
Megtarthatnátok. Olyan üres a ház, mióta Luke nincs már. Anyádat kért meg. Anya! Tessék. Tudsz jönni egy kicsit? Nézd, tetszik neki a zenéd. Hé, ezt nem hiszem el. Ez egy csodakutya. Muszáj megtartanunk ezt a kutyát. Nem kell több kutya. Ne add alá a lovat. Dehogy. De gonosz vagy. Apa, abból ki fog ugrani. Tessék. Tényleg, ez jó lesz. Ezt Jó próbáld ötlet. meg. Belefér? Lássuk. Na, benne vagy? Igen. Jó. Ez jó lesz, ez jó lesz. Igen. Szuper. Találkoztál Michael-lel? Igen. A csillagvizsgálóba vitt. Üstökös nézni. Csodás volt. Milyen romantikus. Bizony. Maga... Segíthetek? Igen, ezt a kiskutyát tegnap találtam az állomáson. Aha. Elhelyezni, amíg meg lesz a gazdája? Elhelyezni? Kizárt. Ez nem kutyapanzió, ez sintértelep. De most találtam. Mihez kezdjek vele? Mutassa. Aha. Aranyos. Könnyebb gazdát találni neki, de... Talán 2 hét múlva. Gyere. 2 hét? Igen, telt ház van. Elnézést. Akkor jövő héten felhívlak. Jól van, szia. Jó reggelt, Miriam. Hogy van, Parker? Köszönöm jól. Szeretnék kérni magától egy szívességet. Persze, mondja csak. Jaj, de aranyos! Szia, picikém! Szia! Szia! De gyönyörű szép. Hát te honnan jöttél? Itt az állomáson bóklászott Szia, tegnap este. szépségem. Nem tudom, fura az egész. Igen? Imádnivaló. Kiteltem ezt? Persze, hogyne. Tényleg? Persze, tegye kirakatba? csak ki, ahová szeretné. Parker, ez a kutya egyszerűen gyönyörű. Maga nem akarja befogadni? Én a kutyát? Egy ilyen szép kiskutyát. Mit szólsz hozzá, Antónia? Új lakótárs? Ennyi, Antónia! Jól van. Menjünk be. Igen. Jól. Jó reggelt, professzor úr! Jó reggelt. Egy cukorral, dupla tejszínnel. Na, hát mi van magánál? Van egy új barátom. Kell egy kis kutya? Inkább egy cigit? Jó őrző kutya lenne, nem igaz? Hogy ő őrizné a hotdogokat? Hát azt nem hinném. Nem, én sem hiszem. Most komolyan. Minek a kutya, hm? Minden nap sétáltatni kell, etetni, gondozni, felszedni Kaphatok a már kakát. ilyet? Tessék, ajándék. Sok a baj Ez velük. igaz, köszönöm, Jess. Én köszönöm. Üdv, jött valaki? Nem, senki nem jött, nem Senki? keresték. Ez furcsa, nagyon furcsa. Megfogná? Igen. Helyes vagy. Készítettem szórólapokat. Kiragasztaná? Kérem. Rendben. Majd kiragasztom. Nagyon kedves magától. Tudom. Gyere. Szeret táskában utazni. Köszönöm. Tilos kutyával felszállni. Tilos kutyával? Köszönöm. Álljunk meg! Van egy ötletem. Ugorjuk át az első rész ismétlését, és jöjjön azonnal a lírai rész. Rendben. Lássuk úgy.
De akkor gyorsabban kellene felvezetni, tempósabban. És amikor jön a lírai rész, akkor nagy levegőkkel, levegősen. Jó. Szevasz. Nagyon szép. Kell egy kis kutya? Köszi, nem. Kész egy kutyát? Köszönöm. Folytassuk. Csak ennyi volt a dobozon. Yamanashi. Ennyit tudok elolvasni. Az mi? Japán egyik körzete. Ez nem hétköznapi kutya, Parker. Aha, Ez egy Akita, vagy Akita, ahogy itt mondják. Különleges fajta. Sejtem. Mi az? Hachi. Az mi? 8-at jelent japánul, és jó szerencsét. Ó, jó szerencse. Ó, szép. Hachi. Hachi. Jó név, tetszik. 8. lehetett az alomban. A 8-as spirituális jelentése szerint felér a mennybe, majd visszatér. Mit szólsz hozzá? Kell neked? Nekem? Nem. Szerintem ő már döntött. Ezt hogy érted? Úgy, hogy a te bajod nem az enyém, barátom. Nem is vagy baj, igaz? Hát, hogy te találtad őt, vagy ő téged, ki dönti el? Talán a sors. Azt mondta, a sógunok tenyésztették az Akitákat, vadász és harci ebnek. Szóval tulajdonképpen a kutyák arisztokratái. Azt nem mondta Ken, hogy kifogadja be az arisztokrata kutyát? Már vagy 10 hirdetést kiraktam. Valaki csak jelentkezik Hachiért. Ki az a Hachi? Ez volt a nyakkörvén, ez a jel. Elnevezted? Nem, én csak... Parker, meg akarod tartani? Nem, dehogy. igen. Nem de akarom igen. megtartani, igyekszem. Ismerd el, azt akarod. Dehogy. Megszeretted. Eszembe sem De. jutott. Hachi? Hová tűntél? Jaj, ne! Úristen! Parker, hónapokig dolgoztam azon. Sajnálom. Egész éjjel kimaradt Parker, nem jöhet be a házba, hallod? Igen. Téma lezárva. Hallom, most is hallom, mint mindig. Hallom. Tönkretette 4 havi munkámat. Tudom, megértem. Hachi! Gyere, kis bajtás. Gyere. Igen, bejöhetsz. Menj. Gyere. Jól van. Lássuk, megtalálok-e. Igen, itt is vagy. Na hát, a vérvonalad legalább 4000 éves. Talán több is. Igen. És mi van még itt? Tetszik? Azt írja, hogy az ember első társként tartott állata te voltál. Tudtad ezt? Te már tudtad ezt? Tudtad, igaz? Persze, hogy. Kapcsoljuk ki.
Keresünk neked egy jó helyet. Nézd. Itt jó is lesz. Ugye? Jól van, maradj ott. Maradj ott. Jó? Jó. Jól van. Csak maradj. Maradj ott. Maradj ott. Megpróbál belül maradni és úgy elütni a labdát. Ez korábban egyszer már sikerült. Már csak egy próbálkozása van hátra. És jön a harmadik dobás. Nagyon szép, érvényes. Jó, el is maradok indul. még egy kicsit. Hihetetlen izgalmas mérkőzést láthatunk, kedves nézőink. Oda nézzenek, ez elképesztő. Micsoda labda! Bocsánat, de... Ne, Már épp indultam. Persze. Csak ma éjszaka. Csak ma éjszaka, jó? Légy jó fiú. Maradj ott. Maradj ott, jól van, jó lesz ott. Nem hiszem el. Imádja a Yankees-t. Ne, komolyan? De, tényleg. Tényleg? Ez jó játék lesz. Figyelj, Hachi, megmutatom. Ez itt a labda. Labda, dobom, te érte mész és visszahozod, oké? Érted? Mehet? Hozd ide! Ide! Nem. A labdát. Hachi. Hé, Hachi! Én eldobom, te visszahozod, érted? Jó? Hozd ide! Hachi! Nem, a labdát! Hachi, gyere! Hozd ide! Gyere, Hachi! Itt a labda! Gyere, Hachi! Gyere, menni fog! Szerintem túl szigorú vagy vele. A kutya bajban van, apu pedig segíteni szeretne. Anya? Eldobom és értemész. Hachi, a labdát! Fogd meg a labdát! Figyelj! Tiszta bolond. Hachi, gyere! Halló? Az elveszett kiskutya miatt. Ön a gazdája? Nem, még senki nem jelentkezett. Csak szerető otthont keresünk neki. De megadná a számát, talán később a férjem visszahívja. Egy pillanat, csak keresek egy tollat. Tartsa! Hachi, gyere! Várj, apa! Gyere, fogd meg! Halló? Nincs meg neki. Nincs. Már találtunk neki gazdát. Igen. Végtelenül sajnálom. Ó, ne, Hacs! Jaj, ne! Futás, vidd be! Nem, te nem jöhetsz. Nem lehet. Dolgozni megyek. Este itthon találkozunk. Szia!
Jó reggelt, professzor. Jó reggelt. Késésben van. Már vártam Köszönöm. ám. Egy cukor, dupla tejszín. A vonat 8 óra 30 perckor indul. Kérjük, fejezzék be a beszállást. Elnézést. Elnézést. Hachi! Hogy kerülsz ide? Hogy kerülsz ide? Hogy kerülsz ide? Haza kell menned, érted? Futás, na, menj már! Menj haza szépen! Haza, menj már! Lekésem a vonatot, menj már, jól van, gyere, futás, haza! Ó, gyere, professzor úr, gyere! tartóztassam fel! Megtenni? Csak fél percre. Kösz. Menj haza, menj szépen. Csak várjunk még egy kicsit, jó? Kire? Menj haza. Menj. Menj szépen. Hachi, menj haza. Futás. Jól betanította, Jól mi? Professzor úr? Jó kutya. Hagyjuk. Kösz, Károly. Biztos? Igen, kösz. Jó, indulhat. Hívjak egy taxit? Nem, hazasétálunk. Köszönöm. Parker, nem mentél dolgozni? Akartam. Most meg kertészkedsz? Kiszökött, elment a vonat. Ó, hagyd. Halljuk, tudom, mit fogsz mondani. Nem, majd én megcsinálom, még összepiszkolod magad. Indulj el. Jól van. Köszi. Te pedig itt maradsz. Itt marad. Szia, este találkozunk. Szia. Tessék. Nosi. Finomság. Jól van, még egyet. Tessék, várj. Finom? Ízlik? Jól van. Ez az utolsó. Tessék, itt van. Jó kutyus vagy. Jól van. Na jó, egy utolsót. Tessék. Jó kutya vagy. Nagyszerű. Mindenki nagyon jó. Büszke vagyok rátok. Köszi. Köszönjük. Bocs, mennem kell. Viszlát. Nem nagy baj. Elnézzük. Nem, de Jó, hogy is. köszönöm. Szia, Hachi. Hát te mit csinálsz itt?
Medridge állomás. Nagyon nagy. Nagyon szépen érünk. Kicsit tudjátok róla, hogy egész később, de ez azért Jól van. Szevasz, Hachi. Köszönöm. Szevasz. Kérek egyet. Megy 7:30-kor. Igen, hölgyem. Végig itt várt? Nem, most jött 2 perc, rögtön oda ment. Két is itt van? Őt nem láttam. Jól van. Jól van. Hát akkor hazamegyünk. Nézzenek oda. Gyere. Gyere. Gyere szépen. Anyu! Szia, szívem, itt vagyok. Szia! Miam. Szia, kincsem. Köszi. Nagyon örülök, Mrs. Wilson. Ó, Michael, jó, Hoztam hogy egy itt vagy. kis- Szólíts képnek. Köszönöm. Nagyon guszta minden. Akkor jó. Lesz itt lakom. Oda viszed apunak? Persze. Hátul van a kertben. Oké. Kész a grill? Igen, már melegszik. Felvágjam? Jó. Örülök, hogy itt vagy. Jó. Köszi, én is. Igen, az jó lenne. Mi van még? Tudja, még gyerekkoromban tanultam gitározni. Tényleg? Igen, úgy 9-10 éves lehettem. Csak aztán a bátyám a kezemre csapta a kocsihajtót. Mindig azt mondta, hogy véletlen volt, de azután valahogy nem gyakoroltam tovább. Persze most már bánom, mert tényleg szeretem a zenét, és nagyon tisztelem a zenészeket, és aki hangszeren Michael, játszik. szereted a lányomat? Igen, uram, szeretem. Akkor jó. Ezt nem szabad elfelejteni a rossz napokon. Igaz. Hachi, ő Michael. Michael, ő Hachi. Nagyon örvendek. Hachi, hé, akarsz labdázni? Ha? Igen? Mehet? Oké. Hozd vissza! Hozd ide! Ott van! Hozd vissza! Ott van! Futás! Hachi, hozd ide! Na, hozd a labdát! Hozd ide! Michael, ha kell még a labda, érte kell menned. Hachi nem hozza vissza. Nem hajlandó. Na jó. Jól Semmi vagy? baj, semmi baj. Megütötted magad? Játszatok csak. Minden Persze. rendben? Biztos? Hozom a labdát. Jól van. Megyek, semmi baj. Jó. Meg is van. Nehogy Biztos, abba hogy jó? hagyjuk. Mátyú, tényleg jól vagy? Na lássuk. Figyelj, Hachi. Ha eldobom a labdát, nem túl messze. Érted? Csak meg ugye? akart zavarni. Tényleg? Még ha elé dobom, Szerintem akkor se hozza ide? sikerült is. Ha? Akkor sem. Nem labdázik? Nem. Úgy, hogy eldobom és visszahozza, nem hajlandó. Egy akita soha, Parker. Miért? Talán nincs labdaérzéke? Nem, ha olyan kutya kell, aki visszahozza a labdát, tarts kolit vagy spánielt. Jó lesz nekem, Hachi. Tökéletes. Akkor jó, mert az akita nem szeret az ember kedvére És mit tenni. szeret? Azért megy eléd, mert különleges kapcsolat van köztetek. De hogy fusson és visszavigye a labdát, mi értelme lenne? A játéknak? Vagy hogy kekszet kap? De főleg, hogy boldoggá tenne vele. Nem veheted meg. Ő japán, nem amerikai. Ugyan már. Ha mégis labdázik, Igen. annak valami különleges oka lesz. Keressek rá okot. Ne, Hacs, gyere! Nem szabad. Sajnálom, nem jöhetsz. Gyere. Gyere. Jól van, gyere velem. Jöhetsz. Gyere. Gyere. Hacs. Gyere ide. Gyere. Hé, Hacs. Gyere. Hacs. Gyere ide. Gyere. Jó reggelt, Newton. Jó reggelt, üdvözlöm! Jó reggelt, Parker. Szép napot kívánok, Mira.
Jó reggelt, professzor Jó úr. reggelt, Parker. Jó reggelt. Hogy van? Köszönöm. Tessék. Gyönyörű ez a kutya. Nézzenek oda. Gyere, Bojtás. Most menj egyenesen haza. Most menj haza. Ugye hazamész? Este találkozunk, menj szépen, futás. Jó kutya. Szép napunk van, igaz, Károly? Jó napot, professzor úr. Hácsi, tessék. Milton meg ne tudja. Szervusz, Hácsi! Szervusz, kiskutyám, jól van, jól van, ó, jól van, okos kutya, jól van. Gyere, gyere, menjünk haza. Gyere, gyere. Kicsit át kellett szerkeszteni az egészet, érted? Hé, Hács! Gyere, gyere, menjünk haza. Gyere, futás! Még pezsgőt? Van még pezsgőt? Hát én nem tudom. Jó, így sorol. Mindenképpen pislogni fogok. Gyönyörűsetek. Oké. Kösz, apa. Mehet. 3-ra. 1, 2, há! Hácsi! Nagyon szép, Jake. Köszönöm. Két? Nem láttad, Hácsi? Nem jött ki a vonathoz. Nem, reggel láttam utoljára. Gyere ide. Nézz oda. Elhiszed, hogy 30 évig le volt festve? Hát nem gyönyörű. De, tényleg. Nem haladunk terv szerint. Á, majd behozod. Gondolja megnyitóra és pánikolj. Először egy szólista énekel majd a bohém életből. A színpadon. Aztán táncolnak is. Aztán lesz rock, rap, hip-hop, jazz és a Hamlet. Aztán az egész város feláll a tapsol és lelkendezik. Mindenki megőrül, a polgármester meglát a nézőtéren, felhív a színpadra, és ott mindenki előtt mond neked köszönetet, hogy lehetővé tetted mindezt. Tényleg? Igen. Jól hangzik. Hácsi! Gyere ide! Hácsi! Hácsi! Mit csinálsz itt? Jól van. Maradj, Hácsi. Ne. Jól van. Menj innen. Menj innen. Tűnés. Sic, menj innen. Tűnés.
Parker! Fú. Borszkaland. Beugrasz mellénk? Köszi, kihagyom. Jó, oké. Nyiss ablakot, mielőtt lefekszel. Ennyire büdösek vagyunk. Igazad lehet. Anyu! Ó, szia, szívem! Mi újság? Mondanom kell valamit. Képzeld. Mit? Na jó, várj. Mi Várj az? csak, Mi figyelj. van? Látsz itt változást? Ne. De! Jó Istenem! Szívecském! Ez csodálatos! Jaj! Azonnal felhívom a nagyit. Oké. Hol van apa? Odakint, mint mindig. Apa! Apa! Apa, mit csinálsz? Végig masszírozom a testét egy könyv alapján. Látod? Nagypapa leszel. Jó, erősen kell, hogy elérjen az Apu! izomig. Apu! Michael-lel kisbabánk lesz. Terhes vagyok. Hogy? Jézusom! Tényleg? Igen. Kisbabád lesz. Nagypapa leszek. Igen. Katie, ezt el sem hiszem. Ez fantasztikus, kincsem. Annyira örülök. Szia, édes! Bocs, hogy késtem. Szia, anya. Mit hoztál? Mindenféle egészséges dolgot neked. Friss zöldségeket, málnát, pitát humusszal és kelbimbót. Amikor téged vártalak, heteken át folyton pizzát kértem apától, piros paprikával és articsókával. Ő már nézni sem bírta. Szép, hogy 25 éve együtt vagytok. Az több év együtt, mint külön. Hű. Ugye az első randitok után, mire apu a kocsijához ért, úgy hiányoztál neki, hogy visszaszaladt. Igen, az ablakból néztem. Amikor láttam, hogy visszajön, majdnem leszaladtam és a karjaiba ugrottam. Kár, hogy nem. Tudom, mindent túl gondolkodok. Ez igaz. És tényleg. Te ne csináld. Oké. Rendben. Szevasz, Hacsi. Gyere, Hacsi. Gyere. Gyere. De hát mondtam jó. neki, hogy... Oda néz. Igen, jó, gyere. Menjünk haza. Gyere. Menjünk haza. Jó estét, professzor. Jó ét, Parker. Jó ét, Miriam. Hogy tanította meg erre a kutyát? Fantasztikus minden nap. Parker! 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 Túlöltöztél. Hát, azt hiszem, ezen a dolgon könnyedén segíthetünk. Köszönöm. Netán kíván még valamit, hölgyem? Attól függ, mit ajánlasz. Amit kérsz? Akármit. Igen. Akár. Jó.
Tudom, nehéz velem néha. Nem tudom, megköszöntem. Tudod, hogy szeretlek. Én is szeretlek. Helyes. Bizony. Főleg, amikor nem vagy borz vagy kutyaszagú. Nem gyakran fordul De elő, úgyhogy nem is azért számít. gyakrabban, mint ahogy szeretnél. Ne! Szeretlek. Én is. Szia! Majd felhívlak. Jól van, Hacsi, gyere! Hacsi, gyere! Gyere már, mi van veled? Gyere! Na mi az? Gyere! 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 Halljam, mi van veled? Mondd el, valami baj van? Ne csináld! Nincs semmi baj. Mi van veled, ha? Jól van. Jól van, mehetünk. Jól van. Gyere. Gyere velem. Mi baja van? Nem tudom. Hacsi, velem jössz? Mennem kell. Dolgozom. Gyere, pajtás. Gyere. Szeretlek. Én is, viszlát este. Most se jössz? Szia! Szervusz, Miriam! Szia, Jess, hogy vagy? Jól, kész a kávéd és a De fánkod. kedves vagy, köszönöm. Nincs mit. Hol van Hacsi? Szevasz! Hacsi! Na, csak megjön. Örülök, hogy látlak. Mi az? Elhoztad a labdádat? Labdázni akarsz? Mit csinál a labdával? Itt van. Nézd. Nézd, nézd. Figyelj! Tessék. Hozd ide! Jól van. Ez az. Jól van, ügyes vagy. Ezt akartam. Na még egyszer, figyelj. Most egy nagyot. Futás, hozd ide! Futás! Jó kutya! Ez az! Hozd ide! Jól van, gyere! Gyere, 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 gyere! Ó, milyen okos, ügyes kutya vagy. Okos kutya. Ó, milyen okos kutya vagy te. Láttad ezt? Visszahozta nekem a labdát. Először sikerült. Visszahozta. Gratulálok. Köszönöm. Jó. Jól van, mennem kell. Tessék, a labdád. Tessék. Most először. Először. Várj egy percet, professzor úr! Már is adom a kávéját. Köszönöm. Elnézést a késésért. Látta, mit csinált? Eldobtam a labdát, ő meg visszahozta. Először. Fogd a labdát. Legyen nálam. Nem játszhatok, mennem kell. Megyek dolgozni. De magammal viszem, jó? Jól van. Parancsoljon. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. 5-kor jövök. Itt leszek. Jól van. Menj haza. Menj haza, Hacsi. Menj haza. Jól van. Gyere ide. Gyere, gyere. Gyere, jól van. Nyugalom. 5-kor találkozunk, jó? Jó kutya.
Most jobban hangzott? Tehát, emlékeznek, hogy John Philip Sousáról beszélgettünk, a híres Indulók szerzőjéről. Igen, ismert ember volt, de mindig gondja volt a hangfelvételekkel, nem hagyta, hogy rögzítsék a zenéjét. Még Thomas Edisonnak se, amikor felkereste találmányával a fonográffal. De Edisont nem zavarta, mégis elkészítette a felvételt. Felvette egy rezes bandát egy felvonuláson. Ez volt az első kalózfelvétel. Szóval, mi a véleményük erről? Igaza volt Sousának? És ma helyes így vélekedni a mai előadó művészeknek? Csak úgy felmenni a színpadra, bedugni egy CD lejátszót egy erősítőbe, és kész is? Megteszi? Nem tudom. Sokkal idősebb vagyok maguknál, mégis úgy gondolom, hogy van a zenének egy olyan alkotó része, ami megfoghatatlan. Az élet, a lélek nem rögzíthető, az alkotás pillanata mindenképpen elröppen. Szia, Hachi, hogy vagy? Szervusz, Hachi. Jó ét, Hachi. Hello, haver. Most már hazajössz? Igen? Szia, Hachi. Szia, Mia. Így szoktad csinálni? Bocs, majd megtanulom. Andy! El kéne indulnunk. Jó, kutyus, maradj itt. Majd jövök. Mondottam, hogy a lélek nem több a testnél.
És mondottam, hogy a test nem több a léleknél, és hogy semmi, még Isten sem nagyobb nálunk magunknál. Hallom és látom Istent minden tárgyában, de a legkevésbé sem értem Istent. És azt sem értem, ki lehet csodálatosabb, mint én. A férfiak és nők arcán látom Istent. Saját tükörbéli arcomon. Istenről lehullajtott leveleket találok az utcán, és mindegyiken rajta az isteni kézvonás. És ott hagyom őket helyükön, mert tudom, hogy bárhova megyek, mások követik azokat pontosan, örökkön örökké. Figyelj, már nem kell itt várnod. Soha többé nem jön. Jól van, Hachi. Tedd, amit tenned kell. Gyere, Hachi, gyere, menjünk. Gyere csak, gyere! Gyere, Hachi. Gyere, Hachi. Nálunk laksz majd. Menjünk, gyere! Mennünk kell, Ronnie ránk vár. Gyere! Várj, kinyitom neked. Gyere, Hachi! Hopp, hopp, fel! Ugorj fel! Jól van, jó kutya. Meg is vagyunk. Fejre, vigyázz! Vigyázz! Jó kutyus. Itt a kicsi fiam. Andy! Igen? Hachi! Hachi! Andy! Hachi! Hachi, gyere vissza! Hachi! Gyere vissza, Hachi! Hachi! Hachi!
Nézd! Itt az első látogatótok. Szevasz, kutyus! Köszöntesz az új házunkban? Rövid köszöntés volt. Jövök, segítek! Érted, mit lehet erre mondani? Kellemetlen. Na, Hácsi, hogy kerülsz te ide? Nézzenek oda! Egyenesen a helyére Azt hittem, elköltöztek. Úgy is van? Égesnek tűnik, nem? Megesett rajta a szíved? Hé, Hácsi! Kérsz hotdogot? Tessék, nesze hotdog? Na, Hácsi. Na, Nem Jack szereti a specialitása. Edd meg, biztos ízleni fog. Edd csak meg, jól fog esni. Rajta, finom. Finom. Hogy került ide? Csak úgy megjelent. Rajta, pajtás, egyél. Jó kutyus vagy, vigyázz, jól Hácsi, van. azt még az előtt sütötte, hogy a világra jöttél. Nem kell odafigyelni rá. Hácsi! Hála az égnek. Szia! Annyira aggódtam érted. Vajon mit akarhatott az a kisnő? A professzor úr lánya. Tényleg? Náluk lakik a Jól kutya. van. Hazajössz velem? Mondd, Hácsi, hazajössz? Na gyere! Hé, Semmi álljon baj, meg a semmi menet. baj. Gyere, menjünk! Gyere már! Menjünk haza. Köszönjük szépen. Köszönjük! Így lesz a legjobb. Kérek egy kávét. Jazz, kérek egy kávét. Én is gondolok rá. Minden nap. Figyelj! Tudod, hogy szeretünk, Hácsi. És azt szeretnénk, hogy itt maradj. De ha el kell menned, azt is megértjük. Hát Isten veled. Jó napot, Hácsi úr!
Szervusz, Hácsi. Tessék, Mirának ne szólj, jó? Jó ét, Hácsi. Nem hiszem, hogy ismertem. Hogy vannak? Ide hoznád egy pillanatra? És ez más Hogy mondja? Igen, ott hát. Nem tudom. Fent az emeleten. Igen. Jó, nem tudom. Lucky! Gyere! Gyere! Gyere, Lucky, megyünk! Indulunk, gyere! Gyere szépen! Kérem, elnézést, uram. Az a kutya odakint? Igen. Ez az a kutya, akiről annyit hallani? Miért érdekli? Ó, bocsánat, Teddy Barnes vagyok a Woonsocket Call-tól. Gyakran emlegetik a kutyát a vonaton. Talán egész jó kis cikk lenne ebből. A nevem Boylins, Carl Boylins. B-O-I-L-I-N-S. Igen, nem Y-nal. Én találtam és szereztem neki gazdát. Igazán? És Carl? Ha? Most hol lakik? Hát, azt nem tudjuk. Csak úgy jön és megy. Senkit nem zavar? Nem, már megszoktuk. Tudja, ő már ide tartozik. Mondja, lefényképezhetem? Az újságnak. Nem bánom, ha Hacsi sem bánja. Köszönöm szépen, jó lesz. Előbb egyet külön, jó? Kutya nélkül? Jól van. Maradj itt. Inkább a... Ja, értem, persze. Köszönöm szépen, nagyon kedves. Jól van, most együtt. Hogyne? Nézd oda, mosolyog. Úgy, jó lesz. Nagyon jó. Elhunyt gazdáját várja vissza a hűséges ebb. Nézd, Hacsi! Egy kisfiú Derryből. Elküldte az ebédpénzét, ha? Azt írta, vegyek neked valamit. Ez a harmadik a héten. Ha ez így megy, bankszámlát nyitunk neked. És nem mondd, hogy nem kaptál semmit. A kutya kaszál, mint egy bandita. Nézd meg, helyes, nem? Szervusz, Hácsi. Mit kezdesz a pénzzel? Én kezelem. Minden állomáson és megállóhelyen megáll. Azonnal jövök, uram. Rendben. Személyvonat indul a második vágányból. A vonat minden állomáson és megállóhelyen megáll. Ó, bacsi. Szervusz. Jó kutya. Tessék, Hacsi. Tessék. Éhes. Igen, hideg van, ennie kell. Jess vagyok. Enyém a hoddogos tan. Ken Fujiyoshi. Parker Wilson barát. A professzor úré? Egy cukor dupla tejszín. Olvasta az újságcikket? Igen. Látta, hogy megemlítettek? Igen, láttam. Kétszer is. Hozzájárulnék a költségekhez. Nem. Kérem, ne adjon pénzt. És ha megbetegszik, az orvosi költségek? Akkor majd gyűjtünk neki. Az utasoktól, az árusoktól. Gondoskodunk róla. Most már az állomás Hacsi otthona. Minden nap ugyanakkor leül ide. Minden nap. Megtenné érte? Hogy gondozom? Persze. Most mennem kell. Eladok néhány hoddogot. Nagyon örültem. Én is. Köszönöm szépen.
1年になんかたまに夜中に起きて思うんだ。パーカーはどうしてるんだろうって。だからよくお前の気持ちわかる。パーカーもう帰ってこないんだよ。ここで待ちたいなら待てばいい。どうしたいんだろう。だったら長生きしてくれよ、ハチ。Tessék, uram, itt van néz. Jó kutya vagy. Áhá, adjak még. Jól van, tessék. Jól van, tessék, egyél. Ez az utolsó. Érzlik, mi? Holnap találkozunk, Hacsi. Szevasz, Hacsi. A gyors vonat az egyes vágányról 5 perc múlva indul. Kérjük, fejezzék be a beszállást. Dobhattam ki az egészet. Itt maradt a nyakam. Mrs. Wilson, örülök, hogy látom. Jó napot Köszönöm. kívánok! A professzor felesége. A velencei kalmár. Két. Ken. Rég láttalak. Bizony régen. Már 10 éve. Hihetetlen. Szervusz, Hacsi. Ne helyes. Ó, Istenem. Lássuk csak. Hogyne, már is készül. Hacsi.
Ó, kis öreg, te még mindig várod. Megvárhatom itt veled a következő vonatot. Igen. Köszönöm. Jaj, Hácsi. Ez aranyos. Tetszik? Igen. Ezt nézd meg. Nyí, ez én vagyok. Tudom, emlékszem. Erre emlékszem, én is ott voltam aznap. Én fotóztam. Most is olyan cuki. Igen, ott volt az is esküvőn. Ott van. Ott van. Hol találta nagyapa Hácsit? Roni, voltak éppen Hácsi találta a nagyapádat. Hogyan? Egy este a nagyapád éppen jött haza a munkából. Leszállt a vonatról, és a vasútállomáson Szevasz, pajtás! Hé! Gyere! Futás! Gyere! Hácsi! Szevasz!
Nem ismertem a nagyapámat. Kicsi voltam, amikor meghalt. Mégis, ha mesélnek róla, és Hachiról, mintha ismerném. Megtanultam tőlük, hogy mi a hűség, és hogy soha ne felejtsük el azt, akit szerettünk. Ezért fogok mindig példát venni Hachiról. Szevasz! Mit csinál? Hogy örül valakinek? Jössz utánam? Gyere, Hachi! Gyere! Gyere csak! Az igazi Hachiko 1923-ban született Japánban, Odatéban. Amikor 1925 májusában meghalt a gazdája, dr. Eisaburo Ueno, a Tokiói Egyetem professzora, Hachi 9 éven át minden nap várta a Shibuya vasútállomáson. Hachiko 1934 májusában halt meg. Ma Hachiko bronzszobra a Shibuya vasútállomáson ül, ott, ahol mindig várt. Magyar hangok: Csernák János, Kovács Nóra, Csénémet Lajos, Vadász Bea, Holnándor, Várdai Zoltán, Andresz Kati, Szatmári Attila, Juhász György. Magyar szöveg: Faludi Katalin. A filmben elhangzó versrészlet Gáspár Endre fordítása. Hangmérnök és vágó Pap Zoltán István. Gyártásvezető Szabó Tünde. Szinkronrendező Ambrus Zsuzsa. A magyar változatot a Provideo megbízásából a Laborfilm Szinkron Stúdió készítette. Produkciós vezető Legény Judit.